Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez a part 2, hogy építjük a székemet. Úgyhogy most kezdjük el a legaljától, mert ezt írja a kis papírunk. Úgyhogy kezdjük el. Mindenek előtt a kerekeket rápattintjuk arra a csillagra, utána belepattintjuk ezt a hidraulikus lófaszt, amit nem akarom mondani, ezt a hidraulikus valamit, amit még nem mondottam ki, szóval, ja, egy vágás is jövök. Nos, ezzel készen is volnánk, szóval most folytassuk tovább, ami úgy tűnik, hogy a széknek az ülő része lesz. Na, és ez miután kész van, utána elméleti szinten már jöhet a háttámla. No, ezután miután ez kész, és stabilon áll, mint a magyar forint, elméletileg jó. Gyakorlatilag nem biztos, mert nem vagyok valami profi, életemben elsőnek csinálok ilyet. Azután jönnek elviekben a karok. Mármint a kartámaszok, úgyhogy, ja, egy pillanat és jövök. Na, szóval, ha minden igaz, most ezt felemeljük, és a nagyon jó lyukérzékünkkel megfogjuk, és inkább benézünk alá. Rátesszük. Elméletileg készen vagyunk gyehekig. Szerintem nagyon jó lett. Én nekem legalábbis egyenlőre tetszik. Az ilyen kisebb feature-öket, ezeket, ezt a kettő, ezt még itt felteszem, leesett, és akkor kész. Ennyi lettem volna mára, ez lett volna a kis széképítős videó. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!